Ebben az újfehértói pálinka főzdében éppen a nemrég leszületelt és mostanra már cefrésített almából és körtéből főzik a pálinkát. Egy liter 50 fokos pálinka bérfőzetése átlagosan 1600-1700 forintba kerül, míg az otthoni magánfőzésért 1000 forintos általányt kell fizetni évente. Tálai András elmondása szerint a párlat adójegyet Európai Uniós nyomásra vezetik be. Az otthoni pálinka főzést visszavetheti majd az új szabályozás, a bérfőzők azonban üdvözlik a törvényjavaslatot. Valószínű kedvező hatással lesz ránk a jövő januártól bevezetésre kerülő párlatjegy, mert hogy eddig igazságtalanul érintett minket, hogy az otthon főzött pálinkát adómentesen lehetett előállítani, míg nálunk 835 forint szeszadót kellett fizetni. Ez ugye meglátszott a termelésen is, országos átlagban 85%-kal esett vissza a bérfőzött pálinka mennyisége az idei évben. A pálinka főzőmester elmondta továbbá, csak saját tulajdonú gyümölcsből lehet magánfőzésben és bérfőzésben pálinkát előállítani. Akit szabálysértésen kapnak a NAV munkatársai, az adóbírság mellett pénzbüntetésre is számíthat. Az adóbírsága a szeszadó kétszerese, vagyis 1670 forint literenként.